these that give people like us a bad Jó, az úgy meg lesz. Ez az. Na, ez jó misszió volt, hogy ki kellett hozni onnan azt a kis artifactet. What is this thing? Bad guy crate, full of bad guy stuff. I know those symbols. From Blade. the time of the first hunt. That glyph means barrier. That one, almighty. Something, something. Gods and demons. So a spooky bad guy crate. Very spooky. Nagyon spooky. Designed to contain powerful magic. Be careful. Got it. Don't cross the streams. Never do. How Mágiát about we get this thing szállítanak? back to the Abbey and see for ourselves? Jó, vittük a mágikus Sith holokronjukat. Kaptunk pénzt, amiből tudunk majd fecskét venni nekik. Ez a lényeg. Na és mikor mehetek el randizni a Magik nevű szőkelánnyal? Orgonit piramisuk volt, igen, pontosan. Virkú, nincs becenevem, köszönöm szépen a feliratkozásokat. Gabi, linkol nektek is. Köszi. Ott a Friendship XP. Ja, automatikusan kapunk barátságot, akikkel küldetésre megyünk. Kid, you do know that I'm a good 3 centuries older than you, right? Then you've got a lot of catching up to do. Okay, Ott vannak a bárpultnál a csajok, láttátok? Sure about that? Last one got a little heated. The eternal spirits of vengeance take technical fouls very seriously, especially in the fourth quarter. Forget it. Tonight is movie night. Movie night lesz. It is always movie night. It is always. Exactly. Wow, out of jail again? Who made this game? Wilson Fisk? Well, if parking is free, Monopoliznak. no one from Manhattan. You know what they Na most say? kezdődik a játék, All work and srácok. no play is how we ended up with Ultron. Come on, you should hang out. Hello-ka! I should rest. Nem! Another time. Nem! Hát, Istenem, milyen antiszociális a kis azink. Na, még nem lehet akkor barátkozni. Let me see. How did this work again? Köszönöm, Mr. Manui, elsőre is láttam. Jó. Respond to Nico's message. Várjál, rám írtak Discordon. DC-n írtak. Hunter. Ja, ott DM. Becsúszott a DM-jeimben Nico. Hello? You should come hang out. Basszus, csak azt lehet mondani, hogy fáradt vagyok. Nyugi, igazi szigmának kell lenni. Először lepattintjuk őket, hogy minél jobban akarják a társaságunkat. Na, valaki kopogott. Egyből szobára. Na, aludni se lehet. You answered. Getting hard to keep finding ways to say open door around here. And despite what Robbie says, I don't think the staff of one speaks High Elven. Hello. Blood magic stuff. Cool room. Spacious. Oh, is that bed for Charlie? Igen, az a kis kutyusomnak a helye. So, if you're planning on giving me some sort of brooding code of the stoic warrior speech, I'm immune. Just ask later, Magic. From what I just saw out there, whatever crazy ancient living weapons stuff Caretaker put you through back in the day did a real number on you. Van egy varázslatom, ha akarod látni, Nico. Yeah, talking to people, making friends, basic human stuff. Or quasi-human. You're a midnight sun now. One of us. Az a neve, hogy az eltüntetett szalámi. Nico, I was just Hydra bombed. I could use some rest. You and me both. Been bad dreams every night for me lately. I keep seeing Wanda. She...
Never mind. Hiányzik neki Wanda, mert ugye Wanda is itt tanult, itt volt Midnight Sun ő is, mielőtt Doctor Strange elvitte magának. Yes! I'll go nuke us some popcorn and you pick out a movie. Oh, and it may just be the two of us. The others went outside. Needed to cool Lehet, off. hogy ketten leszünk a movie nighton. Or maybe crack open the casket. Véletlen mindenki lelépett. Aha! Aha! Na! Na, Nikó, egyből a tár. Szeretem az ilyen céltudatos lányokat. Ez a beszéd. Movie night. Ott néz. Ott a szívecske a feje fölött. Mehet a Netflixen chill. Join Hangout. Ott van Hangout lehetőségek, filmnézés. Ennél távolabb nem ülhettünk volna egymástól? I know this entire situation's gotta suck for you. I get why facing Lilith won't be easy. 15 voltam, amikor én megtudtam anyámról, hogy gonosz. Ez szörnyű, ez ilyen együttérző. Dexteri, ez szörnyű. Sorry to hear you went through that. Szívecske? It was bad, but I learned to deal with it. It's the only way forward, right? Look, I'm glad my mother is gone, but makes me hate her even more. Igen, ő elvesztette az édesanyja. Ki volt az anyja Nikónak? Marvel fanok. Nem vágom az ő lóriát. Gonosz volt az anyja, de már eltávozott, de néha még hallja a hangját a fejében. I did not realize you carried such pain. I just learned to bury it. I'm kidding. We don't get paid for this. Enough about our crappy parents. You missed out on decades of good movies. It's... So, the first thing you need to know, the glowing briefcase is a metaphor. Jó. I won't forget it. Bent up. Rare Abby outfit. Kaptam valami outfitet. És fejlődött a friendshipünk. So, what did you think of the movie? Nagyon jó volt a film, kösz. More than I should. How? I'm not so sure I was dead. Not exactly. I dreamt. Of what? Of everything. Much of this world is familiar to me. That's not creepy at all. So, do you know everything? No, think of it like this. I know what a car is, but I have no idea how to drive. Most elmagyarázza, hogy mi történt vele, hogy ő így megálmodta, miközben aludt évszázadokon át, hogy milyen a világ. Szóval így nagyjából up to date a csávó. You're always free to ask. Like, what's the staff of one, or... Over the Runaways, kösz. I should get going. Good timing. Looks like Caretaker wants to speak with you, and wow, I should get to bed. Time flies when you're hanging out. Jó. Na, megvolt az első kis hangoutunk. És te eddig itt creepin figyelted, amíg mi ketten filmeztünk? But I doubt he'll leave the city until his objectives are complete. There's still time for us to have a word with him. Behámodta magát a hálószobákba, igen. Igen, kicsit meglepődött a csaj, hogy leráztam. Szüzeket áldoztak a szülei. Micsoda? Jézusom. Na jó, mit akar az osztályfőnök? Looks like you're finding your... I was planning on getting some rest, but... Things are moving at a frantic pace. Not quite like it was in the good old days. A változás jó dolog. To stand still is to move back. You got that one from Agatha. Used to. I am sorry. I should have had this talk with you much sooner. Oh, Agatha meghalt. But you should know, Agatha, she's no longer with us. What? That is impossible. Fierce. Vagy ellenünk van? Mire gondol? Or maybe just kind to a fault. Agatha's power. How could she be gone? She put her trust in the wrong person. Agatha died in an accident.
caused by her protege, Wanda Maximoff, the Scarlet Witch. The Midnight Sun's latest recruit, a powerful spellcaster in her own right. Perhaps the most powerful Agatha and I had ever seen. Wanda's abilities were growing. Too quickly for my liking. A baleset volt. Scarlet Witch bedurrant és megölte. Agatha was killed. Yes, incinerated in an instant. Not even ash to remember her by. So I did what needed to be done. I sent Wanda és ezért került Wanda Doctor Strangehez. I know the others still harbor a great deal of resentment towards me for it. Igen, közben itt nem tudtam, hogy valaki nem PC a chaten, vagy valami, de hogy a Pride szervezet vezetője volt Nikónak az anyja a Runaways sorozatban, ami valami borzalom volt, és ők áldoztak szüzeket? Egy Pride nevű szervezet? Haló? Jézusom. I know the others still haven't a great evidence, so I simply get off on you made the right choice. Mi ez? Lehet jó, gonosz meg jó választ adni? Nem, hát amúgy jól tette, hogy Wandát inkább elküldte Doctor Strangehez, hogyha nem tudta uralni az erejét, és ebbe meghalt valaki. Wanda's powers were so out of control they cost a life. Your decision may have saved lives, if not the entire Abbey. I like to Plusz egy believe fekete. that, especially given her current situation. Wanda, Agatha. It seems we have lost them both now. I conjured a small shrine to Agatha's memory on the grounds. You should pay your respects. Good night, Hunter. The balance. A vadász, avagy én, avagy Nessaj, avagy Azaria kapitány eldöntheti, hogy a light vagy a dark ösvényt követi. És ez hatással lesz, hogy milyen képességeket kapunk harcban. Ó! Hát én akkor ilyen sötét leszek. Darkos. Na, ez végre egy jó lore beszélgetés volt. Megtudtuk, hogy ugye Scarlet Witch is itt tanult a Roxfordban, de hogy véletlen fölrobbantotta a sötét varázslatok kivétése tanárt, Agatha Darkness-t, és ezért száműzték Doctor Strange-hez, hogy legyen magántanuló. És akkor úgy kerül Doctor Strange-hez, és akkor onnan meg ugye elrabolták. Na, és Charlie, a jó kutyus, gizsgutya elvezet minket az Agathának épített shrine-hoz. Nem tudom azt, hogy van magyarul. Igen, amúgy láttam, hogy sokan ott vannak leragadva, hogy néz ki a játék, meg hogy fut a karakter. Ez egy 120 órás stratégiai RPG játék, nem egy AAA Action Adventure cucc. Ettől függetlenül, ha valakinek ez nem tetszik, megértem, meg gagyi, meg minden, értem. De hogy ez nem az a játék, amiben ez annyira fontos. Csak hogy ha valaki most jött, vagy nem tudom. Ott persze, hogy kommunálunk a szellemével. Szia, Agatus! Agatha! You always did have the most remarkable eyes, Hunter. Just like your mother's. Maybe that's why you're the first. The first? To commune with the spirits, of course. Hát persze, kommunálni tudok a halottakkal is. Hát én vagyok a hős, szuperhős. This is a trick of some kind. Because I am not amused. No, it's no trick, dear. You're just the first to see me. I actually find it quite liberating. You are dead. Always straight to the heart of things. That's my Hunter. You seem strangely at ease about this whole thing. After 1,000 years of living, you learn to take things in stride. And what have you been doing all this time? Meet me by the cave just over there. The Blood Gate? Caretaker always told me to stay away from that place. I think we can safely lift the veil on a few more of our secrets. Oké, valahova vezet minket Agatha néni. Tekintve, hogy rájöttünk, hogy a halottakkal is beszélni tudok. Tácsi, tácsi.
Persze. This ominous-looking portal is known as a blood gate, and you're the only one among us who can pass through it. Igen. Blood gate? Caretaker's handiwork? Tudunk vérportálokat nyitogatni. De hova? The accident with Wanda. It's become something of a habit for her. I have noticed that. What lies beyond is meant for you as much as it ever was for her. Assuming you're up to the challenge, that is. You know I am. I do. But it's always polite to ask. Whoa. Na. Nézzük. Trial of the Elder Gods, ostúr. Ja, hogy ezek ilyen challenge missziók. Gondolom ezekért lehet kapni még ilyen bónuszokat. Lehet, hogy ruhát. Úszóruhát. Not what you were expecting, is it? There was a time when the blood stood within these celestial halls to prove their worth. This particular arena belongs to a goddess who often favored Sarah, Ashtor. Sarah, caretaker, was here? Nothing ever comes easy, dear. The Elder Gods felt their descendants needed to earn their blessings, which is why they created these trials. Szóval ezek ilyen próbatételek. Trials? Most várjál, Charlie velem van? Ashtor was sometimes called the giver of justice. You can expect a fair fight, or at least her idea of one. Azt a rohadt. Hát gyerünk kicsi, Charlie. Várjátok, ezeket ügyesen kéne nokolgatni. Sincs! Ez knockback-es. You were too weak for this fight. Jó, visszakaptuk a kártyát a quick-kel. Azt ledobjuk. Jó, és akkor most kéne knockback-elni őt a kutyusba. Remélem nem egy kör alatt kell megölni az összesen. Nem csak simán defeatelni kell. Rohadt jó, hogy Charlie-val is lehet nyomulni. Majdnem az összes meglett egy kör alatt. Persze majdnem a kutya se szarik, de... Várjál, még itt ez mehet. Most még kezdem érteni egyre jobban a kombatrendszert, így már könnyebb. Meg is lesz. Amúgy a Hunter kanon elvileg. Mármint, hogy maga a játékban. Hogy ő egy Marvel hős. Eddig nem volt, most lett. Ja, de úgy custom, hogy... Ja, értem, hogy custom hero vagy a Marvelnél volt egy 40-es Azaria. Úgy kanon a karakter, vagy kánon, hogy ebben a játékban meg lehet őt csinálni, mint Lilith gyermekét, elvileg officially ez kánon. Bár mondjuk ugye Marvelben minden, de hogy mivel a játékos csinálja meg, ezért a kinézete az nyilván nem kánon, csak a létezése a játékban. De mivel hivatalos Marvel játék, ezért a The Hunter létező Marvel hős mostantól. Nyilván nem fogják sehol máshol használni valószínűleg. Ami egyébként tök menő. Márhogy így lett a The Hunter így ezáltal. És hogy engedte a Marvel. Jó, ez fasza volt, és akkor most ez megnyílt, ez a cavern, hogy megcsináltuk ezt az opcionális harcot.
És akkor itt majd lesznek sorba? Vagy itt kapok lootot? Aha. Kaptunk egy artifactet. This looks like Words of Power. Oshtur's gift allows magical locks and gates to be opened. Open will allow you to access new areas in the Abbey. Sarah was right to be wary of this place. But it's your birthright, and I think after everything you've been through, you can handle it now. The two of you, as well as your mother, are the last of your kind. The blood. The blood. Your lineage follows an unbroken line to the old gods. Konkrétan az ősi istenek leszármazottai vagyunk. Én, Lilith, meg az osztályfőnök. They're actually listening. They won't work miracles for you. Why don't you ask the goddess Ashtur for her aid in... Kérhetjük az ősi istenek segítségét. Hát áldjatok meg. Hunter, hello. Hello. Words of Power are magical incantations. Space. Aha, tehát ezzel tudok ajtókat nyitni. Aha. Loot. De ide valami kulcs kell. After all this time, it's still just as Lesz beautiful szagata sorozat egyébként? Na, az mondjuk érdekel. It's hard to believe Lilith and Caretaker brought this place. Of course, it was no coincidence that they wound up so close to Salem. This area is particularly attuned to the forces of magic. That's why the Elder God's influence was so prevalent here, and why our sanctuary here has remained all but impregnable. And now I'm rambling on like an old sorcerer supreme. Why don't you come see me in the library tomorrow night? Oh, and let's keep this just between the two of us. Nem mondjuk el senkinek, hogy Agatha szellemével beszélgettünk, jó? Ja, mostanában kb. A Marvel sorozatok jobbak voltak, mint a filmek. Legalábbis így nekem. Ha nekem annyira nem tetszett az új Doctor Strange film sem. Még mik voltak még? A izét nem is láttam. Amiben a sok istenséges van. Mi volt az? Eternals? A Thorról ne is beszéljünk. Jó, amúgy nem volt baj se a Doctor Strange-el, meg a Thorral, csak így megnézted, és így tök jó. Semmire nem emlékszem belőle. Nézzük meg a ruhákat, amiket kaptunk a filmezésből. Nézzük meg. Várjál, room upgrade. Hát hogy ne lehetne berendezni a szobát? Hát hülyék vagytok? Hát persze, hogy be lehet rendezni a szobát. Hát persze. Hát hogy ne lehetne? Ott le lehet cserélni az ágyat is. Hát persze, hát magától értetődik. Igen, láttam most ebéd közben az Ant-Man meg a Guardians trailert, azt várom, igen. Na. Mit kaptunk? Ja, de hát Jézusom. Még mindig ez tetszik a legjobban. Unironikusan ez a ruha tetszik a legjobban egyébként. Annyira gáz a többi. Most viccet félretéve. Jó, ezt kaptunk. Jó. Hát majd veszünk a szobába is dolgokat. Szia, Pat! Good girl, Charlie. Még nem láttam a Christmas Special Guardian cuccot, de majd meg akarom nézni. Na, valaki posztol Discordra. Na jó, hát ezt most nem olvasom el. Jó. Majd upgrade-eljük a szobát később. Is this thing on? Hello? Hunter, please come to the forge at your earliest convenience. Jövök. Again, that's Hunter to the forge. Thank you. Strange out. Nagyon jó telefonál. Dr. Spooky.
Hunter, just in time. His royal weirdness and I were deciding what to do with that nasty little Hydra gift box you found. Ah, yes. The spooky crate? Na nézzük, mit csinálunk az orgonit piramissal. Though it is far from any mere container, I assure you. I am detecting powerful emanations from inside. If this is a sign of what Hydra is after, I fear we are all in grave danger. My offer still stands. I could fly the thing up and nuke it in orbit. Jó ötlet. Only way to be sure. Kivisszük az űrbe és fölrobbantjuk. Tony, and perhaps use the mystical energies I sense inside to our advantage. Yeah, I heard a we in there. Green goopy gamma serums are one thing. I'm not opening boxes full of mummy curses. You don't have to. Hunter, if you'll allow me. Igen, nyissam ki. Kinyitjuk a hiperkockát. If Hydra is now working to acquire mystical antiquities, then our situation is very dire indeed. And you think you can do it with whatever's in the container? Tony has one of the greatest scientific minds that I've ever seen. I have no doubt that we can find a way to research. I just wonder what it could be. Pusztítsuk el, vagy csináljunk belőle. Hát akkor menjünk ezen a sötét úton végig. I would be highly suspicious of anything that Hydra has had in its possession. With all the respect, Hunter, that would be short-sighted and foolish. Ez a Doctor Strange-el nagyon rossz a kapcsolatunk. Dispose of magical items. The repercussions are sometimes unexpected. Besides, I need all the magical items I can get. And why is that? Right now, with the sanctum out of my reach, I'm fighting with one hand tied behind my back. If I can find items to research, I can give the Midnight Suns every possible advantage over Lilith and her disciples. I look forward to seeing what you come up with. Me too, Hunter. Step up to the anvil, Hunter. It doesn't bite. Jól van. Tanulmányozzuk ezt az artifactet. Are there any curses I should be aware of? Research projekteket lehet vele indítani. Na ez mit jelent? Mi az, fegyver? I can hardly believe it. What? Is it worse than you expected? No, it's totally unexpected. It's the Eternity Dagger. This was in a place of honor in my bedchamber in the Sanctum for years. The Sanctum Sanctorum is no common domicile to be burglared. These barbarians have no idea what they possess. Lopták tőle. Perhaps they did. Maybe these artifacts are exactly what Faustus and my mother were after to begin with. A distressing thought. If they had my dagger, then who knows what others of my priceless possessions have passed through their greedy fingers. A hidrások a házából. The cube of nothingness. The tear of Profia, and most worrisome of all. Your toothbrush? You had a little coffee thing going on this morning with your breath? Oh, Tony. Sorry. Doc's right, Hunter. I drank 3 glasses of holy water just to walk through the Sanctum's front door. Place is like a doomsday vault for all sorts of supernatural nastiness. We need to put a lid on this mess. Pronto. Pronto. I believe Carol is already working on it. At last. Now that this artifact has been returned to its proper owner, we shall see if we can make use of the mystic forces contained within. Na. Szóval, mi lesz a gameplay része? Ó, valami eszenciákat kaptam. Meg az artifactet. Research level 1. Ezek a kutatási projektek 1 napig tartanak, de nagyon jó jutalmakat adnak. Combat cuccokat, meg ruhákat, meg fejlesztéseket. És akkor itt eldönthetem, hogy mit kutatok. Wargames. Operation 1 Day. Forge Schematic. Combat itemet kapok, vagy abilitás opciókat. Az jobban hangzik. Ezt kérem. Research. Jó, és akkor holnap megnézhetjük, hogy mi lett belőle. Give me a sec. Okay. És akkor hoztam még egy gamma coilt a legutóbbi misszióról, azt meg kinyitjuk kártyákért. Na, valami basszókártyát adják. Big Tony's Forge of Mystery. Dark Heal.
Restore an ally to full health. Viszont sebződünk. Aha, ez jó. Emma van. Ez is van. Add ide a Dark Hill-t. Zsír. One of us isn't the miracle work. Jó. Kaptunk egy új kártyát. Na és akkor Equip and Salvage. És akkor itt tudjuk editálni a deckünket. És akkor azt tudjuk csinálni, hogy valamit kiveszünk majd. Jaj, nem akartam amúgy kivenni mindet. Knockback-es vagy a Quick-slash-sajom. Abból van egy másik, ezt vedd ki. Aha. Jó. És akkor konfirmálom. Mondjuk 2 heal nem kell. Úgy. Van egy healünk, meg egy dark healünk. És akkor majd gondolom a többi hősnek is szerezgetjük meg a kártyákat, és akkor azokat is tudjuk fejleszteni. Na, hívott minket Robi. Mizu Robi, veled még nem beszéltünk. Ez az új szellem robogós. Ugye? But the creature trapped inside riles up my own inner demon. Speak. You are bonded with a spirit of vengeance? Damn, you're good. Uh-huh. How could you tell? You are not the first spirit of vengeance to join the Midnight Suns. 3 centuries ago. Oh man, sometimes when I have crap to work through, I like to get my blood pumping. Why don't we hit the yard for a sparring session? Búnyozni akar. Sparky? That's what I call my spirit of vengeance. His real name is something you'd see written on a symbol, but with... Also, he's not allowed inside after the incident with caretaker Sumerian sofa. Na, Sparky-nak hívja. Nem tudom, hogy van a szakszó a Nicolas Cage karakternél, de Sparky-nak hívja a belső démonját. I am the scourge of the Lilith. My name is whispered in fear across the 7 hells. Damn, Hunter! You talk the same kind of smack that he does. Okay, let's do this. I will head to the yard. Na, nyomunk egy 1v1-et Sparky-val. He's the guy with the flaming metal skull and hellfire chains. Kihívott minket a Ghost Rider. Egy kis gyúrásra. Mehet. Hunter, ready to get your burn on? Gyúrmázni, nézd meg, ott van. Spirits of vengeance train the hardest. Bad guys better start running. Azt mondja, napi edzés. Minden nap edzhetsz valakivel. Ezáltal növeled vele a barátságodat, és jutalmakat kapsz. Mehet. Ja, ennyi. Nagyon jó. Training XP, Friendship XP, Well-rested Combat bónusz. Azt hittem ez, ami cinematic. Ready to work? Nincsen elég kártyánk, úgyhogy nem tudunk fejleszteni, úgyhogy kész vagyunk. Report to the war room. We've got a mission. Reyes a Ghost Rider. Hát ezt tudom, erről beszélgettek eddig. De azt nem tudtam, hogy Gabriel Luna játszotta az Agents of S.H.I.E.L.D. sorozatban. Hát nyilván tudom, hogy ki az a Ghost Rider. Hát Nick Cage az személyesen, hát ezt mindenki tudja. You called for me, Captain? Keep telling ya, Carol works too, but yeah, I did. Got a lead on some particularly gnarly Hydra operations happening in the city. Then let's get going. My thoughts exactly. Lost? Elveszett Magic. I updated her on the mission. She said something I can only assume to be a prolific swear word in Russian and disappeared. There is no passage to New York. Ó, nem tudunk menni, mert eltűnt a portálos lány. Now you see my problem. Nincs időnk erre. Every second we delay is a victory for Lilith. I have little patience for child's games in the midst of our war. No argument there. I've known magic just about as long as you have.
and all I've gotten from her is a few grunts and words I'm afraid to translate. Maybe you'll do better. Fine. I will retrieve her. Well, when you phrase it like that, I'm sure she'll just be begging to help. Good luck, Hunter. I shall return shortly. Fingers crossed. Jó, meg kell találjuk a szőkejányt. Mert eltűnt, aztán nincs, aki kinyissa a portált. Na nézzük. Körbe kell kérdezősködnünk, hogy... Látta-e valaki? Várja, itt a BFF-em. Nico, do you know where Magic is? We need her. Let me guess. To open another portal? This is serious, Nico. Where is she? Not sure. But I know she's been looking for Wanda's grimoires. Thanks for your help. Aha, a Wanda után. Wanda után érdeklődik. Vagy kutatott, bocsánat. Wanda egyik cuccát kereste. Itt van! Hello, babe. Mizu. Szia. This room belonged to the Scarlet Witch, did it not? Wanda. It belongs to Wanda. Let me guess. A könyvét you are to ask me to do olvasgatja. the one thing the others value me Vandálkodik. for, opening their precious portal. Well, I am in the middle of something. Come back later. Ha beszarok, nem akar portált nyitogatni. Érdekes könyvnek tűnik. Itt most smoothnak kell lennünk. That is no ordinary book. I can sense it from here. Nothing in this place is ever az. ordinary. Especially this. Wanda's first grimoire. Agatha gave it to her when she was teaching her witchcraft, the dark arts. She was trying to help Wanda control her powers. She would never let me read it. So now I read it. Now I read it. Segíthetek neked a sötét tudományokban, ha érted. That is no child's book, whose focus for 1 second be lost completely within its pages. Ezt még gyakorolni kell, ezt a kéztartást. You do not own the darkness, Hunter. I was also raised within it. I know what she's going through. To come face to face with true evil itself. Your heart so filled with soot that it chokes out all the bright parts of you. No. I cannot let such a fate happen to her. Nagyon aggódik Wanda miatt. Mondhatjuk neki, hogy leszarom, nyisd ki a portálomat. Vagy, hogy megmentjük. De most én csak azért nyomkodtam a Dark válaszokat, hogy megkapjuk a Dark képességeket. Hát nem akarok paraszt lenni mindenkivel. Megmentjük, megmentjük. We will find her. I can feel it. And just who will Basszus, find her? nem is kaptunk szívecskét? Hát nem éri meg. Do not try to fool me with your false empathy, Hunter. Ajjaj. Ilyana, just open the portal. You are like an Avenger. All you do is take. You expect too much. Okay, I will open your damn portal. Rá kellett volna szólni egyből. That I wish someone else here could drill holes through space and time. Perhaps Doctor Strange should spend less time tinkering with Tony Stark in the Forge and focus more on his magic. No matter. Goodbye. A goodbye. Na jó. Akkor szólunk Marvel asszonynak, hogy jön a portál, mehetünk kalandozni. I take it you found our gatekeeper. When Hydra isn't preoccupied with world-ending scenarios, they spend a lot of their free time terrorizing the citizens of New York. It's fairly routine stuff for heroes these days. Why don't you check the mirror table and see what we've got on our plate? Oké. És akkor jön is a következő sztori misszió. Basszus, már ennyi az idő? Hát akkor innen fogjuk folytatni. Legalábbis remélem, hogy van pár ember, aki akarja, hogy folytassuk, mert én túlságosan is élvezem ezt a videójátékot. Srácok, ez volt a Marvel Midnight Suns. Nekem van valami perverz imádatom ez iránt, a játék iránt. Tök jó kis RPG rendszerek, karaktersztorik, karakterfejlesztés, jó kis harcok. Úgyhogy én még akarom nyomatni. Úgyhogy mindenféleképpen folytatjuk tovább. Esküszöm, hogy jó. Még a rossz dolgok is jók benne. Kíváncsi vagyok, hogy hova fut ki ez
ez a barátkozás a karakterekkel, ez a sötét, világos fejlesztés, hát igazi kis Firaxis RPG egyébként, szóval nekem bejön, úgyhogy még nyomatjuk majd, aztán meglátjuk, hogy mennyi érdeklődés mutatkozik az irányába. Srácok, ennyi voltam a hétre, péntek van, úgyhogy mindannyiótoknak kellemes hétvégét kívánok. Nem hiszem, hogy végigtoljuk mind a 120 órát Heisenberg, de játsszuk, majd meglátjuk. Majd meglátjuk. Tudnunk kell, hogy alakul Dr. Spooky és Iron Smithy kapcsolata, brománca, így van. Ez fontos információk. Srácok, jó pihenés nektek, jó játékot, meg kellemes hétvégét még egyszer. Lesz még ma React videó, péntek este van, úgyhogy kirakom a tergenyés contentet, az ilyen agybomlasztó. Hétvégén lesz NDD videó, meg minden lesz. Frissítem majd a menetrendet, pörögnek a streamek is jövő héten, úgyhogy mindenki tud válogatni a contentokból magának. Köszönöm szépen még egyszer, hogy itt voltatok. Sefur, Csíma Balázs, nektek is a támogatás, talán a többieket már mondtam. Mindenkinek, hogy itt volt. Találkozunk jövő héten hétfőn. Menetrend majd frissül. Discord, TikTok, Instagram, tessenek követni. Vegyetek Nessaj FC-mezt, és legyetek jók. Több reklámot nem tudok elmondani. Találkozunk legközelebb, srácok. Szevasztok! Pa-pa!